Jaj, drága kis menyecském, hoztam neked egy kis süteményt, hogyha nem bánod, mert tudom, hogy rengeteg a dolgod, egyszerűen rengeteg dolgod van, csak nem olyan jó, mint amit te szoktál sütni, de azért igyekeztem. Jó, nagyon szép rend van, amúgy most látom. Hát az a kis szennyes, meg az a kis mosatlan, azzal ne törődjél, hát attól még rend van. Hát azért az semmi. Ha gondolod, segítek én, azt eltüntetni, elpusztítjuk, ha kell ketten. De ha úgy érzed, hogy útban vagyok, akkor már megyek is. Jó? Nem akarok szavarni, tényleg. Főzzel egy kávét, de olyan kedves vagy, de tudod mit? Majd megfőzöm én, és tudom, hogy te nagyon jó fajta kávét szoktál venni, mert azóta én is azt veszem, amit te szoktál, mert az mindig jó minőségű. Jó? Lehet, hogy nem lesz olyan jó, mint a tiéd szokott lenni, de megisszuk, jó? Hogyha van kedved hozzá, jó? Meg ha gondolod, az áronkát elviszem, jó? Hogy legyen egy kis én időd, mert hogy az is nagyon fontos. Ja, meg azt akartam, hogy azt a múltkori leves receptet, amit csináltál, azt majd add már meg a receptjét, jó? Mert hogy az nekem kell, mert olyan finomot anyám nem tudott csinálni, mint amilyet te csinálsz. Meg látom, hogy te gyújtottál be a cserébe is, fiam nem volt rá képes. Hát majd lecseszem. Vagy tudod mit? Hát jó, nem szólok én bele, majd tudom te, hogy majd helyre rakod. Olyan jó, hogy téged vettel, tényleg egy gyöngyszem vagy. Hogy nem is tudom, inkább te vetted előtte. Mert hát ő azért nem tudjuk, hogy milyen. De te... Tényleg, tökéletes, ilyennek kell lenni. Na, megyek is, akkor én nem zavarok, csak tényleg akkor a kávét lefőzöm, hogyha, és akkor ha kell megyek, vagy majd beszélgetünk, ami neked jó, hogy legyen én időd is. Na, jó van, drágám.